Sziasztok, én Csoni vagyok, ez az EasyRider.hu YouTube csatornája, előttem pedig a méltán népszerű Duos C29-es 2.0-ás verziója, a továbbfejlesztett változat, vagy ahogy a kínaiak hívják, a Duos C29 Pro. A mai videóban erről lesz szó, megmutatom, mik a különbségek az előző verzióhoz képest, megnézzük, hogy néz ki ez a kerékpár kicsit közelebbről, aztán persze a végén megyünk vele egy tesztkört a már szokásos módon, tartsatok velem! A Duos C29 egy nagyon népszerű modell, már a megjelenése óta rengeteg példányt eladtak belőle, mert ár-érték arányban az egyik legjobb vételnek bizonyul. 2024 tavaszán pedig megjelent a második kiadása, ezt fogom most nektek bemutatni, lássuk! Elsőre talán a legszembetűnőbb változás, hogy eltüntették innen ezt a csúnya dobozt, amiben régen a kontroller kapott helyet, ugyanis ez most átkerült ide az akkumulátor alá, ami egy sokkal esztétikusabb megoldás szerintem az előző változathoz képest. Az akkumulátor szintén megújult, van rajta egy ilyen új matrica, valamint tettek rá egy bekapcsoló gombot ide, illetve került rá egy gomb, amivel az aksi töltöttségét tudjuk leellenőrizni. Az első változaton még nem minden esetben van csomagtartó, ezen már van, és hátsó fényszórót is szereltek rá, ami a kormányról kapcsolható az elsővel együtt, sőt féklámpa funkcióval is ellátták. A nyergen is kicsit finomítottak, így 200 km megtétele után azt tudom mondani, hogy egy kényelmes nyelegről van szó, teljesen rendben van ez is. Nézzük meg a kormányt, van itt egy viszonylag kényelmes markolat, aztán az első és hátsó világítás külön gombbal kapcsolható, van egy kürt, itt van a fékkar, az első váltókar, kapott egy új kijelzőt, erről majd mindjárt lesz szó egy kicsit bővebben. Eltüntették róla ezt a régen, ami volt itt, az a telefontartó. Most kapunk ajándékba hozzá egy ilyet, hát ez nekem annyira nem tetszik, úgyhogy nem is raktam föl. Aztán van itt kárpótlású egy USB töltőport, amivel tudjuk tölteni a telefonunkat. A hátsó váltónak a kapcsolója, egy fékkar, illetve a régi rolleres verzió helyett, a rolleres gázkar helyett most kapott egy ilyen motoros, húzós verziót. Kinek jön be, nekem a rolleres jobban bejött, úgyhogy valószínűleg, ha én megtartom, le is fogom ezt cserélni, mert ez ilyen húzós. Szerintem egy idő után elfárad a kezünk, viszont van benne cruise control, azaz, hogy hívják ezt, tempomat, mint az autókban a tempomat. Ezt is majd megmutatom, hogy kell bekapcsolni, és akkor az a kényelmi funkció jön, hogy nem kell húzni a gázkart, hanem folyamatosan tartja a sebességet. Van egy új színes kijelzőnk, az S869-es. Itt ugye a szokásos módon a bekapcsoló gomb hosszan nyomásával tudjuk bekapcsolni a készüléket. A plusz-minusz gombok segítségével tudjuk a pedál segítés fokozatát kapcsolni föl le. A bekapcsoló gomb rövid megnyomásával tudunk váltani az odométer, a napi megtett kilométer, az a pillanatnyi feszültség és a túra időtartama között. A plusz és mínusz gomb egyszerre történő megnyomásával jutunk be a kerékpár paraméter menüjébe. Itt a fontosabb beállításokat fogom megmutatni. A P1-es a háttérvilágítás fényereje, a P4-es a kikapcsolás ideje percben, a P8-as a végsebesség, itt a 67-est kell beállítanunk ahhoz, hogy a bringa a maximális sebességet elérje. A P9-nél tudjuk beállítani, hogy a kerékpár első gázadásra egyből elinduljon, vagy pedig egy kicsit nekünk kelljen belökni úgymond a kerékpárt, és csak akkor induljon el. A P16-nál tudjuk visszaállítani a gyári beállításokat, mégpedig úgy, hogy a mínusz gombot körülbelül 6-7 másodpercig folyamatosan nyomva tartjuk. A P17-esben pedig az automata tempomatot tudjuk ki- és bekapcsolni. Létezik hozzá egy Duos nevű applikáció, amit a Google Play-ről vagy az App Store-ból tudunk hozzá ingyenesen letölteni,
és Bluetooth-on keresztül tudjuk összepárosítani a kerékpárunkkal. Így gyakorlatilag az összes információ megjelenik, amit a kijelzőről is le tudunk olvasni, vagy be tudunk állítani. És térképet is találunk rajta, ahol rögzíteni tudjuk a túráinkat. Na hát körülbelül 200 kilométert tettem már meg ezzel a bringával. Lehet, hogy látszik is az odométeren. És a következőket tudom elmondani. Szerintem ezt a bringát kétféle üzemmódban érdemes használni. Az egyik hívjuk úgy, hogy e-bike mód, amikor 25 km/h le van korlátozva a végsebessége, és normál elektromos kerékpárként tudjuk használni. Így van most ez beállítva, amit láttok. Egyes fokozatban megyek, így van 12 km/h a végsebesség. Felteszem kettesbe, hát itt legyen mondjuk olyan 15 körül, lehet, hogy 16 is van. Csak jobban elkezdek tekerni. Aztán van a 3-as sebességfokozat, ez olyan 18. 4-es olyan 21. És az 5-ös pedig 25. Tehát ez így egy normál e-bike. El lehet vele bringázgatni, teljesen rendben van. A 750 wattos motor szerintem mindenre elég. De ha már C29-et veszünk, szerintem moped módban sokkal jobban járunk. A moped módban használjuk, ugyanis akkor a végsebességet, mint már említettem, 50 km/h ki tudjuk tolni. Mindjárt megmutatom nektek, hogy ez hogy néz ki a gyakorlatban. Itt megállok. Na, mondjuk itt pont jó lesz. Ehhez ugye a végsebességet be kell állítanom. Ezt mindjárt megmutatom, hogy csinálom. Plusz és mínusz gomb. És a P8-as paramétert át kell állítom 67-re. Még egyszer, tehát a P8-ast át kell állítom 67-re. Ne kérdezzétek, hogy miért 67. Így találta ki a gyártó, de aki esetleg tudja, az írja meg kommentben. 65, 66, 67. Megvárjuk, amíg elmenti. Pár másodperc. Visszaugrik a főmenübe. És most moped módban vagyunk. Nézzük meg, hogy néz ki ez a gyakorlatban. Egyesbe fogok elindulni gázkarral. Egész mások lesznek a végsebességek. Itt már 20-szal megyek egyesbe. Kettesbe 27, 29 inkább. 3-as. 37 körül van. 4-es 41, és az 5-össel hát most olyan 43, de ez azért is van, mert csak 2-es az akkumulátorom, és már egy kicsit takarékoskodik a motor, meg szembeszél van, meg 85 kg vagyok, de ez optimális esetben 50, de hát az így se rossz. Remélem jól látható és hallható. Ez már így segédmotor kerékpár, ott az 50-es kilométer tábla. Szerintem egy C29-et így érdemes használni. Megy, mint a szél.
No, és akkor kijöttem most egy olyan útra, ami tele van ilyen emelkedőkkel, meg lejtőkkel. Megnézzük, hogy a dombon fölfelé hogyan teljesít a Duoc. Most éppen nem tudom mennyire látszik, egy emelkedőn megyek fölfelé, ötösbe. Hát tartja azért azt a 38-40 km/h gond nélkül. Most már sík a szakasz, egyenes. 47. És akkor majd most jön a lejtő, ezt figyel. Ötvennégy. Megint jön egy kis emelkedő. Na, most már jön az emelkedő. Hát figyelj, még mindig 45-tel megyek. Itt egy kicsit meredekebb szakasz. Visszaesik ilyen, látjátok, ilyen 30 körülre. Hát ennyi, 65 Nm. Nagyon jó bírja. De még kb. Lemegy ilyen 30 km/h. De nem nagyon okoz gondot neki. És végül, ha szeretnétek ilyen kerékpárt vásárolni, akkor menjetek fel a duoc.hu-ra, ugyanis egy kuponkód segítségével ezt olcsóbban meg lehet így vásárolni. A duoc.hu-n itt találtok egy bannert, klikk a részletekre, aztán itt a kuponkódot lehet, hogy ki se kell másolni, mert automatikusan oda kerül, ha nem, akkor kimásoljátok, megnyomjátok a megveszem gombot, ekkor átkerültök a duoc.com oldalára, ahol lehet egy akkumulátorral vagy két akkumulátorral is megvásárolni, és hidraulikus fékkel is, amit egyébként javaslok, mert ilyen sebességnél ez már nem árt, ha van. Itt bedobjuk a kosárba az Add to Cart gomb segítségével, majd a Checkoutra megyünk, ahol látjátok, már ott van az Easy Rider nevű kuponkód, amivel 50 euróval olcsóbban meg tudjátok ezt vásárolni. Jelenleg a videó készítésének pillanatában ez 720 euró. Elsősorban azoknak ajánlom ezt a kerékpárt, vagyis nevezzük inkább mopednek, hiszen 50 km/h végsebességre is képes, akik a lehető leggyorsabban szeretnének A pontból B pontba eljutni, vagy akik ingáznak két település között, de egyébként biciklis futárok is sokan használják városon belül, rengeteget látok belőle. Ha felszállítok a gázkart és feloldjátok a sebességhatárt, akkor segédmotor kerékpártnak minősül a KRESZ szerint, tehát kell hozzá jogosítvány és biztosítást kell rá kötni, amit a vázon található sorozatszám segítségével tudtok megtenni. Egyébként szerintem az új C29-es ránc felvarrásai elég jól sikerültek, szebb lett a külső megjelenése, kapott új funkciókat, mint például a tempomat, amit hosszabb egyenes szakaszokon érdemes bekapcsolni, és a mínusz gomb pár másodperces nyomva tartásával tudjátok aktiválni. Ez volt tehát az új Duoc C29-es tesztje. Köszönöm, hogy a mai videóban is velem tartottatok, találkozunk legközelebb, sziasztok!